Kíváncsiak vagytok arra, hogy hogyan lehet egy régi fakeretből és csipketerítőből vintage stílusú ékszertartót készíteni? Most megmutatom nektek. Első lépésként kiszedem a keretnek a belső részét, illetve ezt a hátsó felét, hiszen erre nem lesz szükségem, ugyanis az ékszertartóhoz csak a keret kell. A vintage hatás eléréséhez repesztőlakot fogok használni. Összesen 7 darab közül választhatok, de én most az egy komponensűt fogom választani, hiszen ezzel lehet olyan hatást elérni, mint hogyha a felület egy ilyen pergőfa lenne, vagy mint hogyha az idő során egymásra festett festékrétegek egy picit megrepedeztek volna. Ennek a repesztőlaknak a lényege, hogy mindig 2 akrilfestékréteg közé kerül, így a repedésekben, amit szeretnénk látni színt, azt kell legelső rétegnek felkennünk. Most, hogy felkerült az első réteg a keretre, jöhet a repesztőlak, aminek a felviteléről én már többféle módszert hallottam, hogy vízszintesen kenjük, függőlegesen kenjük, az előző festékrétegre merőlegesen kenjük. Teljesen mindegy, hogy mi a módszerünk. A lényeg az, hogy teljesen egyenletes fedés legyen a kereten, ugyanis a titok az utolsó rétegben rejlik. A szárítást elősegíthetjük hajszárítóval is, de ne állítsuk nagyon magas hőfokra, mert akkor lehet, hogy nem azt a hatást fogjuk elérni a végén, amire vágytunk. Most, hogy teljesen száraz a repesztőlakos rétegem, jöhet a fedőfesték, és most jön a trükk, hogy milyen módszerrel lehet elérni azt, hogy a repedéseink tökéletesen kirajzolódjanak. A festéknél arra kell figyelni, hogy mindig bőven mártsuk bele az ecsetet, ne húzkodjuk le nagyon, legyen rajta bő mennyiségben, és amikor felkenjük, akkor nagyon ügyesnek kell lennünk, mert körülbelül 3 másodpercünk van arra, hogy egyenletesen eloszlassuk a festéket, tehát nincsen idő arra, hogy a keret egyik végétől a másik végéig egyenletesen húzkodjuk az ecsetünket, és lehetőleg egy rétegre nem menjünk rá 2-szer, mert akkor is elvesztjük ezt a repedezett hatást. Úgyhogy mutatom. A végén természetesen a tartósabb hatás érdekében lekenhetjük fényes vagy mat lakkal is, ami lehet akár vízbázisú vagy oldószeres. Most már csak egyetlen dolgom van hátra, hogy belefeszítsem a csipkét a keretbe. Természetesen azért ne a nagymama legnagyobb becsben tartott csipkéi közül válogassunk, hanem próbáljunk egy olyan darabot belefeszíteni a keretbe, ami mondjuk egy kicsit sérült már, vagy foltos, hogy azért mégse a teljesen tökéletes darabokat tegyük tönkre. A csipkét egyáltalán nem szükséges kikeményítenünk, elég, hogyha a rajzszögekkel jól kifeszítjük a keretre, viszont célszerű egy olyan keretet választani, ami puha fából készül, különben meggyűlik vele a bajunk. Elkészült, úgyhogy jöhetnek az ékszerek. Ha szeretnétek megtudni, hogy milyen trendi dolgokat lehet készíteni hobbi technikákkal, akkor iratkozzatok föl a videócsatornánkra.